Csősztök, itt Martin 26, és itt van velem Zoli. Sziasztok, Zoli 24 vagyok most nem. És folytatnánk a Borderlands-et. Apád. Nyugodtan azok itt el lesznek szépen szerintem. Neked. Feladta. Az izé. Jaj, apád! Mennyire Sanyi! Júj! Osztolj! Osztolj, apád! Szavasz! Mellé ütött! Dogolj már meg! Olyan apád, leestem. Nincsen valami más fegyverem? De csak ez a legjobb. Nincs a rocket launcher-em. Olyan! Ez a király. Fegyver. Remélem, hogy fegyver. És kezd ki. Vagy armor? Open! Nyisd már ki. And open! Jó sok fegyver. Hát ja. 62 volt, de van. Tudom. Melyik a legjobb a magé? Jó fegyver, te ember. Nem kéne ezeket itt hagyni szerintem. Miket dobjunk el? Igen kell szerintem. Jaj, lila. Erősségű. Igen, basszol. Azt mondja, hogy... Handcam. Ezek kell rifle is. Ez még az erős. Rifle. És most még az erősebb. Ez. Ez. Ez a jó, hogy ez. Ezt kidobjuk. Melyiket fogyam fel szerinted? Az éri meg a legjobban. Meg annak robbanás ereje van, igazad van. Ezt kipróbálom. Ez a szuper dartot. Szerintem itt egy jó. Azt rohadt. Jó, visszakaptam. Hoppá! Ezt úgy bírom. Egy faja eldobja azt itt van a kezébe. Ez tiszta jó. Ezt így dobjuk el. Ezt sem dobjuk el. Ez pisztoly. Ez pisztoly. Dika a sprinter is ezzel. Azt inkább visszavesszük, mert az kell nekünk, mert az ilyen fél. Az ilyen. Aha, azért az. Mit dobjunk leérte. Van jobb esengém. Goodbye! Ez mégiscsak jobb azért. Tényleg mégiscsak. Üres is. Hoppá, eldobtam. Sentry! Vissza nem akart, látom. Na már, Piró! Már nekünk infót teszbe. Apád. Hát a szerintem elkezdtem. Jó, az már fasz a fegyver. Sentry! Fegyver. Ez kell nekem. Azt a rohadt. Money. Jaj. Jó van, sziasztok. Csontom haza. Sokszor. Szép hangod van, öcsém. Jaj, apád! Na most szerintem visszaveszek ezt. Ennek is olyan hátizsákja van, mint az elődjének, csak így átdugol rajta. Jaj, nem biztos, hogy túlélem.
De remélem. Ez sokáig tart a életet, és ezt nem bírom. Ta-ta-ta! Ratata! Ez az. Király. Ki tudom mi? And open! Jó. Ó, annak mennyi volt valami? Nem, csak Shield. Jó. Gránátra. Attól jobb vagy nekem. 227. Véde robbanástól. van 2 empty-d. Oda nem laksz valami? Nem tudok. Azért ez király vagy. Minigun? Nem minigun, azt hitted, én is először aztán egy minigun, de nem minigun. Az ilyen masszár fegyver a jó. Hát ez a semgért, ezt szeretjük nagyon. Grenade volt. A töltődés az anyémnak mennyi? Ezért vagy azért dobjak valamit szerinted? Tölti tármérete 25. Rosszat olvastam. 26-os sebez, 25-ös sebez, tármérete. Ó, az jó, az 52-ös tárméret. Ezért dobunk valamit. Na, inkább nem nézem, nem mutatom, hogy itt vacakolunk. Na, meg volt. Folytassuk küldetésünket. Ha jön még egy dagat állat, akkor 2 dolgoknak helyben. Nem tudom, hogy kinyithatok Gyerünk. Hittem arra, hogy ember. Ja, ez egy pszívó. Te nem dolgoztál? Aha. Hoppá! Ajapád! Olyan! Jó kis Minecraft. Olyan! Most ez mi a baj neked Minecraft-tal? Hát Minecraft-os én csak úgy Tudom. De szeretjük a Minecraftot. Jó az. Ott még volt valami kinyitható itt. Az szép. Dark Souls-ták vele. You think the Firehawks got rolling, huh? You know, I heard the Firehawk liquefies that, drinks them like fresh. Valaki lő innen. Nomád, de önnek. No, Rowan's just fine. Of course, if Rowan hadn't been such a dumbass in the first place, he would. Whoops. Szevasz! Gurulj, Sanyi! Gurulj! Jó, ha ez a rész ennyi lett volna. Csősztök! Bye. Várjátok a következő részt. Hello!